Hatalmas bejelentés a ferencvárosi kriptósoknak? Ismét elmaradt a várva várt Bitcoin ETF bejelentés. Donald Trumpnak elképesztő mennyiségű kriptovalutája van. Köszöntünk benneteket a Coinvilág YouTube csatornáján. Ebben a videóban beszámolunk nektek a legfrissebb kriptohírekről. Ne felejtsetek el feliratkozni és benyomni a csengőt, hogy mindig értesüljetek a legújabb tartalmakról. Azonban mielőtt belekezdenék, szeretném felhívni a figyelmet, hogy a videóban elhangzottak nem minősülnek pénzügyi tanácsadásnak. Mindig végezzétek el a saját kutató munkátokat. Elmaradt az ETF bejelentés, leépít és eladja készleteinek egy részét az egyik legnagyobb kriptós kereskedő cég. Elmaradt az ETF bejelentése, és az egyik vezető kriptós kereskedő cég elkezdte leépíteni és értékesíteni készleteinek egy részét. A tőzsdefelügyelet nem hozott döntést a Grayscale LTF kérelmével kapcsolatban. Ugyanakkor a kriptopiac ingadozni kezdett, mivel a GSR, a kriptopiac legrégebb óta működő market maker cége leépítést és készleteinek részleges értékesítését jelentette be kriptós tevékenységében. A GSR 2013 óta segítette a kriptotőzsdéken történő veszteség nélküli kereskedést nagyobb összegekkel. A 25 fős cég az évek során 300 fősre nőtt, de most, miután már korábban is távoztak emberek, további 100-140 fő elbocsátását tervezik a leépítés mellett. A belső információk szerint a GSR a 2021-es BICA piac csúcsán új vezetőket szerződtetett, akik korábban magasrangú pozíciókat töltöttek be a Wall Streeten. Az új vezetés azonban nem volt megfelelően felkészülve a kriptopiac működésére és hibás döntéseket hozott. Ennek eredményeképp több kulcsfontosságú személy, például a DeFi csapattagjai is korábban már felmondtak. A helyzet végül a személyi és műveleti leépítés bejelentéséhez vezetett, amely során a cég értékesítette kriptokészleteinek egy részét, amelyeket market making tevékenységéhez használt. Ezekre a tranzakciókra már hetekkel ezelőtt sor kerülhetett, és az elemzők rögzítették a kimenő és eladó mozgásokat a GSR egyik ismert kriptovaluta tárcájából. A példában említett 11,2 milliárd dolláros Matic értékesítés során az érték 8,5%-ot esett néhány óra alatt. Ez jelentős veszteség az adott kriptopénz 6 milliárd dolláros piaci részesedéséhez képest. A Matic esése mellett több más altcoin is hasonló mértékű veszteséget szenvedett el, amelyre részben a nagyobb értékesítési mozgások okozta félelem is hatással lehetett. Az esés hátterében álló tényezők közé tartozik egy álhír is, amely a közösségi oldalakon terjedt, miszerint az amerikai tőzsdefelügyelet 2024-ig elhalasztotta minden Bitcoin ETF kérelemmel kapcsolatos döntést. Ennek forrása valószínűleg egy félreérthető című Cointelegraph cikk volt, amely valójában csak arról beszélt, hogy néhány kérelem esetében, ha többször halasztást kérnek, akkor a folyamat elhúzódhat 2024-ig. Ezt az információt korábban ismerték, tehát az újság nem közölt új információt ezzel kapcsolatban. Donald Trump Ethereum tárcájában majdnem 3 millió dollárnyi kriptó van. Az állítások nem Donald Trumptól származnak, hanem a politikusok tevékenységét figyelő Citizens for Responsibility and Ethics in Washington nevű szervezettől, akik augusztus 14-én tették közzé kutatási eredményeiket. Az egykori elnök közel 4,8 millió dollárt kapott jogdíjak formájában különböző NFT projektekből, amelyek az ő képét használták fel. Az összes kriptopénzekkel kapcsolatos bevételének összege elérte a 7,6 millió dollárt. Ez az összeg jelentős mértékben hozzájárulhatott ahhoz, hogy a kriptovaluta tartalékai, melyek áprilisban még kevesebb mint $500 000 értek, idáig emelkedjenek. Trump hivatalosan is bejelentette indulását a 2024-es amerikai elnökválasztáson, hogy megpróbálja leváltani a jelenlegi elnököt, Bident, aki 2020-ban nyerte el az Egyesült Államok elnöki tisztségét. A friss pénzügyi jelentés viszonylag csendesen jelent meg a nyilvánosság előtt. Ezt sokan azért gondolják, mert Trump kritikusai újra elérkezettnek látták az időt, hogy vizsgálatot kezdeményezzenek a volt elnök ellen. Ebben a keretben azt állítják, hogy Trump és támogatói vitatták a 2020-as választás eredményeit. Korábban Trump nyilvánosan kétségét fejezte ki a kriptopénzek iránt, és azt állította, hogy ezek a digitális eszközök nem minősülnek valódi pénznek, és bármikor súlyos problémákat okozhatnak tulajdonosaiknak.
Az elnök kifejezetten a bitcoinra is utalt, amelyet csalásnak tartott, és amely szerinte versenytársa lehet a dollárnak is. Partnerségre lépett a Binance a Fradival. A Binance és a Ferencváros együttműködési megállapodást kötött annak érdekében, hogy terjesszék a Web3 tudatosságot a futballrajongók körében, és kihasználják a blokklánc potenciálját a szurkolói élmény fejlesztésére. A Ferencváros szurkolói számára limitált mennyiségű NFT lesz elérhető a hazai bajnoki mérkőzéseken. Ezeket az NFT-ket különböző termékekre, különleges élményekre és különböző jutalmakra lehet majd beváltani. Az együttműködés keretében a Binance és a Ferencváros különféle oktatási kezdeményezéseket, változatos tevékenységeket és ajándéktárgyakat szervez, hogy felhívják a sportrajongók figyelmét a Web3 és a blokklánc technológiákra. Ezt a partnerséget egy külső szervezet közvetíti, amely a futballklub érdekeit képviseli. A Ferencváros szurkolóinak a Binance.com platformon kell fiókot létrehozniuk a Fradi NFT-k igényléséhez. A már meglévő Binance felhasználók saját fiókjukon keresztül juthatnak hozzá az NFT-khez, míg az új felhasználók könnyedén regisztrálhatnak a Binance.com-on. A partnerség részeként a Binance márkajelzése szembetűnően megjelenik minden hazai bajnoki mérkőzésen, a pálya melletti LED kijelzőkön, óriás képernyőkön és a Groupama Arena egyéb kijelzőin. A Binance továbbá különböző pavilonokat is felállít a stadion területén, ahol kriptoeseményeket rendeznek a Fradi szurkolói számára. A szurkolók több csatornán keresztül léphetnek kapcsolatba a Binance-el, ideértve a Groupama Arena közösségi média platformjait, a Ferencváros mobil alkalmazását és az e-mailes hírleveleket. Kirilló Komiakov, a Binance közép-kelet-európai ügyvezetője kiemelte, hogy rendkívül büszkék arra, hogy együttműködhetnek a Ferencvárossal, Magyarország kiemelkedő futballklubjával. A partnerség előrelépés jelent a Web3 használat terjesztése felé, és új dimenziókat ad a szurkolói élménynek. Ne maradjatok le a legfrissebb hírekről, iratkozzatok fel és lájkoljátok a videót. Köszönjük!